A gálos család álma valóra vált. Roland, akinek édesapja, Tamás az edzője, megszerezte Londonban a magyar ökölvívás első tókiói olimpiai kvótáját. A kvalifikációs tornát éppen az 57 kg-ban boxoló magyar bunyós napja után szakították félbe a koronavírus járvány miatt, így másnap már haza is érkeztek Bajára. Gyakorlatilag önkéntes karaténban vagyunk, ugye megérkeztünk Angliából, és úgy döntünk, hogy azért a családtól távol leszünk, hogy azért ne legyen gáz, de remélem, hogy nem lesz. Egy ilyen ismert ponyvaregény írónak a regénye jut eszembe, a Rejtő Jenőnek, aki egyébként boxolt is, ugye Vesztegzára Grand Hotelbe, hát most itt Vesztegzára Csillag utcába Baján, de szerintem ez jó döntés volt, mert azért nem lett. Meg hát egy kis csönd is van most körülöttünk. Igen, a gyerekkori álmom vált valóra, mert már mindig is ki szerettem volna jutni egy olimpiára, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy sikerült így a tokiói 2020-as olimpiára kijutnom, és voltán szerezni itt a londoni kvalifikációs versenyen. Megmondom őszintén, hogy én szégyeltem. Szövetségi kapitány úr is a bolát elsírta magát, én meg kint az utcán, kimentem a csarnokon is ott. Sőt, hát nagyon örültünk neki, és hát először ugye fel se tudtuk ezt fogni, hogy ez sikerült. Ez 18-20 év munkája, szóval nagyon jól jött ez a Rolandnak, és hát az tudni kell, hogy azért jó állapotban is volt, és úgy mentünk Angliába, hogy kvótát akarunk mindenféleképpen. Mert ugye a Rolinak is azt mondtam, hogy vannak a katonák, meg a harcosok, mondom, ne legyen katona, aki csak egy parancsot teljesít, hanem legyen katona, harcoljon a hazájáért, a családjáért és magáért. És én úgy gondolom, hogy a szívét lelkét beletette, és így tudott nyerni. Egyhangú pontozásra győzött egyébként a finn ellen is. Az sok idő nem volt, később végeztünk a versenyésen. 3-4-10 vagy 10 körül mentünk vissza a szállásra, úgyhogy igazából nem volt semmi időre, hogy ünnepeljünk. Annyi volt, hogy én megvacsiztam, utána fölmentem, beszélgettem egyet a feleségemmel, utána megmentem aludni, akkor másnap mentünk ki a reptére. Vallásos ember vagyok, de nem járok templomba, és beültem a templomba itt Baján, és imádkoztam a Jóistenhez, hogy segítse meg minket. Sőt, a repülőn is, mert minden nap arra kértem a Jóistent, hogy a Rolandot segítse meg. És hát lehet, hogy meghallott. Még beszélgettem itt a feleségemmel is, hogy első hiszem, hogy igazából kit leszek az olimpiában, és hogy kit tudtam, első hiszem. Talán gyerekkorában láttam ekkora tüzet a szemébe, amikor összecsapja a kettőjét, és amikor láttam azt, amikor le se veszi az ellenfeléről a szemét, tehát olyan tűz volt benne most, hogy talán ilyen 13-14 évesen láttam benne ezt a nagy tüzet. És hát sikerült is neki. Én nagyon örülök, mert azért nagyon sokat tettünk már az asztalra is, rengeteg lemondás, borzasztó sok edzés, ugye nemzetközi edzőtáborok, meg hát az előtte lévő évek is. Akkor Rolinak ugye a világbajnokságon ő volt a legeredményesebb magyar, aki 3 mérkőzés boxolt, egyet kapott ki a mongoltól, ott is ugye az előző nap elesett a lépcsőn, ilyen, nem is tudom, ilyen szerencsétlen ember, mert soha nem az ökölvívásból szerez sérülést, hanem vagy megrázza az áram, vagy elcsúszik a fürdőbe, itt most a lépcsőn lecsúszott, és jegelni kellett a bokáját, és hát ez is befolyásolta. És akkor utána a kezével bajlottunk, amit hál' Istennek tudtunk kezeltetni, illetve a bokájával kapott egy hónapos vagy másfél hónapos fixáló ilyen nem gipszet, hanem ami tartotta a lábát, és gyakorlatilag sem a magyar bajnokságra, sem Kubába és Üzbegisztánba sem tudtunk elmenni az edzőtáborba, viszont utána, tehát megbeszéltük az orvosokkal, azt mondták, hogy el lehet indulni bármelyik versenyen is, de ha lesérül a lába, akkor vagy megműtik, és akkor vég a dalnak. Tehát itt az olimpiai kvalifikációs torna, az ki van lőve. És úgy döntöttünk, hogy akkor elhalasztjuk a magyar bajnokságot, illetve a nemzetközi edzőtáborban is, és akkor utána már voltunk Kazasztánba, Angliába, ahol látványosan boxoltam van. A londoni tornára szokottnál talán nagyobb figyelemmel volt Európa, hiszen akkoriban már a legtöbb sporteseményt felfüggesztették, vagy elhalasztották a koronavírus járvány miatt. Az igazság, hogy tudtuk, hogy vírus van, de például nekem fogalmam se volt, hogy más sportrendezvényeket ugye már megszüntettek,
és a Rolinak nagyon nagy szerencséje, mert hétfőn boxolt a kvótái, és azt a napot engedték utoljára egyébként, hogy azt még ugye leboxolja mindenki, és aki addig a kvótát tud szerezni, annak meg is marad. Megmondom őszintén, hogy nem nagyon foglalkoztunk ebben, hogy vírus van. Mi nagyon azon voltunk, hogy mindenféleképpen egy kvótát hozzunk haza. Azt sem tudtuk, hogy így elfajulnak ezek a dolgok. A 12-5-ös repülővel mentünk, valamit állítólag töröltek. Még ugye ott dekkoltunk este 17:30-ig, elég kellemetlen volt, mert ugye ott mindenki maszkba, meg mindenféle ilyen védőruházatban volt, tehát nagyon féltünk azért, hogy ott összekapunk majd valamit, és hát este 9 óra után szállt le a gép. A reptéren ugye már rendőrök fogadták az utasokat, ott pedig ugye, akik azt hiszem csak magyar állampolgárok, azokat engedték be, illetve ott láttunk mellettük, akiket mértek, volt, hallottam, hogy valakinek 30-39 fokos láza volt, és akkor azt gondolom vitték azonnal a karanténba. De gyakorlatilag sima útunk volt, úgyhogy annak örülünk, hogy haza tudtunk jönni. Persze közben ügyeltek a megelőzésre, a rendszeres kézmosásra, kerülték az üdvözlést kézfogással. Rolandnak gyerekkora óta édesapja az edzője, a jelek szerint jól működik ez az apa-fia edző-tanítvány viszony. Hogy? Persze, hogy ne. Ha nem, akkor jössz összevedem. Szóval persze, de kicsikorától Rolit az apja is vagyok természetesen, tudunk együtt dolgozni. Tehát nagyon jó az, hogyha működik köztünk a dolog. Tudom, hogy néha hogy kell vele beszélni, de általában mindig megtaláljuk a közös hangsúlyt. Úgyhogy hát egy a cél, egy az érdek, egy hajóba evezünk. Tehát nekünk össze kell tartani, és akkor meg tudjuk, nem azt mondom, hogy meg tudjuk váltani a világot, mondhatom azt is, de szeretném azt is, hogyha most már kijutottunk az olimpiára, hogy ott egy érmet legalább csípjen meg a rohan. Utána mindig azt szoktam mondani, hogy vízbe, utána már meghallgatom. Megnéztem már, ez az olimpiának van egy versenyre menete. Megnéztem, hogy az én súlyomban hányan lehetünk, és hogy ott a 28-an. És ha most ott is jó sorsolást kifogok, és nem kell megboxolnom a 16 közén, akkor két meccset boxolok, és már megvan az érem, és ha tényleg kifog egy afrikait, vagy kifog egy afrikait, mondjuk a 8 közjutás után, kifog egy olyan európait, akiben már boxoltam és megvertem, akkor szerintem van rá esély tényleg már, és igazából tényleg most itt mindent bele fogok adni, hogy az olimpián érmesek, úgyhogy ezért harcolok sok keményen. Igen ám, de a jelenlegi körülmények között az sem tűnik biztosnak, hogy megtartják az eredeti időpontban a tókiói játékokat. Az az igazság, hogy akik most például sportformában voltak, és ugye most van ez a karantén, nem lehet edzeni, stb. Szóval nagyon nehéz dolgok van, akik még a kvótái hazvának. Mert lehet, hogy most egy nagyon jó sportformát hoztak, aztán lehet, hogy később már nem tudják ezt hozni. Mert egy vagy két csúcsjáratás van minden sportolónál, én azt vallom, tehát ilyen többször csúcsformában nagyon nehéz ökölvívókat, mert itt sorozatmérkőzések vannak, tehát nem az, hogy én leboxolok, akkor azt mondom, hogy oké. Tehát itt azért lesz 3-4-5 mérkőzés, amin végig helyet kell állni, végig hozni kell a súlyt, végig fejbe ott kell lenni, fizikálisan is, mentálisan is, technikailag is, taktikailag is, szóval nagyon nehéz dolog. A Gálos családnak viszont megvan a lehetősége arra, hogy az önként vállalt karantén után is folytassa a felkészülést. Most egy hét pihenő lesz, és utána meg beszéltünk édesapámmal, hogy meg van egy saját edzőtermünk, és akkor oda ketten bemenjük, és akkor onnantól kezdve elkezdünk készülni az olimpiára.